Új projektünk, búzasar jött ki. Ha beérik, aratunk, ez a mi feladatunk. Kell a grâu a popornak, la secerat jól lakhat. În curte la galerie este mare veselie. Treierăm și secerăm, pentru obște combinăm. Ha beérik ez a búza, minden kislány ezt dalolja. Prin umila munca noastră, asigurăm pâinea voastră. La noi în galeria încolțește greul. Știm însă că tot poporul duce totuși greu. De-aia facem noi proiect szép și nemes, ca obștea să aibă kenyér, amit megesz. Telihassal emészthetőbb a kultúra is. Veniți la masă toți, dar pe furiș. Căci grâul nostru nu e chiar pentru toți, numai pentru ăia care-s agyilag sănătoși. Kell azért várni până se va coace, addig is mindenkit hasson át a páce. Crește grâu, crește, növekszik a kertbe. Figyelem, hogy fesse, és tocmai așa este. Nincs is az már messze, közeleg az este, în care omenește, minden embertársunk kiéhezett teste, friss pita beleste. Ígértük és fogadtuk, a hambárt telerakjuk. Lett is tehát szecserat, a grâu szinte fermekat. Mirakol, amit csinált, aratáskor így kiált. Haideți, băi artiștilor, să mai tăiați pruncilor, că sunteți de la oraș, pentru voi a Mikulás hoz csak ilyen csodaságot, saját termést és vígságot, mintha falun lennétek, és boldogan ennétek a kenyeret, mint a búza adott. Művészkéim, gyerünk, legott, dolgoztatok keményen, látszik minden legényen. Vegyétek most a jutalmat, jut nektek pár fiomfalat. Și cu asta galeriștii pun jos coasa și artiștii la masă plină ocupă loc. Har coboară prin văzduh, afară se întunecă, cu pâine se înfulecă. Arșiță pe uliță, muncă grea în hală. Am ajuns la bătut greu, că nouă ne pasă. Beérett a gabona, ott sárgált a lánban, de a szecerés révén bent van már a házban. Nem is ház az végül is, inkább galéria, vezeti a projektet egy orvosnak a fia. Úgyhogy van ám nekünk si îndrăgit líder, ki a munkában részt venni sem szégyel. Tapossa a gabonát, táncot lejt felette, mert ha nem így lenne, a fene megette. Így van viszont, tényleg, zic asta pe bune, iar cei care se sutrag sunt niște pule. E timpul de să lucrăm, fiind cot la cot, ca să avem kenyér, când éhezünk rău de tot. Ez van hát jelenleg, zajlik a cséplés, ezért hát elég most ebből ne legyen szócséplés. Ars poetica noastră e ca pâinea coaptă pe vatră. De fapt, vatra e un aragaz, iar arta un mare răgaz, care produce mai mult decât kenyér, gyomrodonát az agyadig elér. Megsütöttük, megszegtük, az üzenetet elküldtük. Több ez bizony, mint csak kenyér, találgatni viszont nem ér, hogy mivel több vagy kevesebb. Gondolkozz, még megeszed. Aztán, ha ezen is túl még valamiféle lumina ég a fejedben, azt jelenti, most vagyunk végül helyben. Hiszen talán érted már a projektünk lényegét, de ha nem, nézd meg a statementjét. És ha úgy sem lenne világos, marad a kenyér, mely nem kovászos, így keresztés alig volt, sem tésztában, sem észben. S ha csak ennyi, maradjon csak egy színfolt ez az egész. A lényeg ott van, a maradékot pedig majd megeszi a penész.